Sziasztok! Közül együtt. Na sziasztok gyerekek, én Alpár vagyok, és itt van velem az uncsi tesóm Zsolt. És ma egy próbálj meg nem nevetni challenge, ugye? Igen. Na, tudjam mi. Most telóról nem tudok beszélni, de nem mindegy. Most ezt a ványt fogjuk megnézni, elméletileg. De gyönyörűek. Boldogtak. Ő az szökik. Fajl. De Figyelj. más horgászik. Az fájt. Mit csinált? Köcsöncsek. Bum bum. Kicsi macska repül. Fajl kész, ennyi volt. Ügyes vagy. Ügyes vagy, a hajadat is meggyújtod. Azaz. Mi? Ez egy, mit tudom én mi az. Puty! A borította szembe magát. Ja. Hopp hopp. A nagy kék bálna. Igen. Egy kék bálnod volt. Na, hogy csúszik le. Ui! A profi. Gorilla, donkey. Írjátok le kommentben, ki van feliratkozva. After 1 hour of trying to put Adam to sleep. Mhm. Adam, no. Come here. A profi. Taps. Stop. Nyisd meg, spriccod le magad. Egyébként, ha tetszik a videó, nyomjatok egy lájkot. Ez fájni fog. Bum! Azt a rohadt. Na, ezt meg is ette. Hi, I'm Katie McFarland. Balfasz. Szép szó volt. Szép szó. Bocsánat, nyomolik. Nyomolik. Mit csinált? Bum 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 bum. Ez fájt. Ő leseggett Hopp a hopp hopp, gyermeket. háborult be a vízbe. Na szevasz, ahol volt a fülhallgató, jön ki a fülemből. Na. Gyere van el, ne agadatik a titkost. Mi lett? Ham! Nehogy. Ham! Esik ki a fül. Áj, a fülhallgatóm hova? Megvan a fülhallgatóm. Taps! Azaz, úgy kell! Az a farepülő. Az Milyen fájni tud fog. repülni. Bum! Megmondtam. Szét is Én tört. szóltam. Hát igen. Esni belé. Bele is esik. Hű, Na hogy mi es van? neki. Ecet. Hogy es neki? Ki is esett. Boom, headshot. Headshot. Bum. Pinyátát. Ez fájni fog. Szét is Azt a tört. rohadt. Szét is tört. Kicsi gyerek. Ne húzz ki a fülhallgatót a fülemből, PLS. Ui! Kb. Én is így szoktam lenni. Ebben nem értem, mi a vicces. Én sem. Hát igen. Figyelj. Bum. Monster kill. Repülj Jézus! Repülj Jézus sokáig. Bum. Hol futott? Beleakadt a nyomorék. Ez fájhatott. Mit csinálsz, nigga? Mi lett? Összetört az üvegasztal. Figyelj. Hapsi! De én is benne kéne legyek a kamerában. Azt a rohadt. De ez jól eshetett. Figyelj. Azt hitted mi? Boom headshot. Bum. Azt ette le. Az egy. Ez fájdalmas lesz. Ja. Bum. Ő a repült nagyot. Az a kutya hely?
Jó éjszakát! Jó éjszakát! Mikor esne le, akkor veszi észre. Bum, bum! Akkor veszi észre, hogy hű, és mindjárt leesik. Csá! Csá! Így gondolja, hogy kusba legyél. Mi ugrált? Egy izén, tudod, ez a rohadt nyúlós valami. Igen. És az becsapta a pöcsit. Bum. Taps! Úgy kell az. Úgy kell ezt. Repülő kutya! Az a kutya, hé! Fasz a kutya, mi? Dick, Dick. meg fogsz jönni. Ezt fogom veled csinálni. Figyelj. Ezt nem- Ez fájni fog, ezt láttam. Ezt már megcsináltam én is. Milyen fut? Jó érzés. I believe I Nekem can le, fly. szétment a medence. Nem. Hopp, Figyelj. hopp. Elhitted, hülye gyerek. Más kis fölös. Hátra szóltó. Hopp. Hajl. Fajj, ételt. De az hogy fájhatod. Figyelj. Bum. I believe I Nekem le. What do you think this means, you weirdo? Azt figyelj, milyen pixelsek fészkam. Az a torta. Az nem torta. Az mézes Ó, kolár. úgy nem tört szí. Úgyhogy az mézes kolár. Hopp, hopp, bum. Figyelj. Új! De cuki. Becuki. No! Volt kiskutya, nincs kiskutya. Figyelj. Azt az. Hello darkness, my old friend. Mit akarsz, Depstrék, öreg apó? Azt a... Az esett nagyobb bakker. Boom headshot. Annak lehet nagy pupa. Bum, bum. Ez is headi. Nyomod. Röhögi magát. Komoly, ezt nem tudod. Az mi? Az mi volt? Tudod, be kell rakni indulra. Figyelj. Szégyen vagy te tanár. Látod, ezért utálom a tanárokat. Hopp, hopp. Szágíny. Szegényke, ott az aranykupa. Zsolt. Hm? Hány éves vagy? Mert? Tudják a nézők. Mennyi van még? 17 perces? Hát akkor ezt nem nézzük most végig. Még egy olyan 2 percet megnézzünk. Ne kérdezgessél. Az fájni fog, öcsi. Mondtam. Figyelj. Hopp, bum. Nigga! Azt hitted. Elhitte. Mi van, nigga? Milyen bajod van? Mitől fosó? Ott van a De- tekintő. Bu. Bum. Cső. Cső haver, hogy vagy? Szia, pillangó! Anyára. Sáv. Az a macska, hé. Mi? Hova lett? Fölmászik. Hello! Jó vagy. Tele. Oda. Az milyen epic kombó. Hopp, bum, bum. Bum. Az mi? Na, készítés eldugtam a... Az egy hoverboardon, hogy menjen. De mindegy, már mindjárt még a vidinek. Nem ennek, a miénknek. Ja. Hát azt... Majd. Got that one on video. Ez mit csinált? Eldobtam, ezt. Bum. Közben elnéztem, nem nézik.
Hát az szerintem ebből ennyi elég is volt. Majd még Na, hát találkozunk. neked hogy tetszett a videó? Hát, jól. Nem mondod. Mi volt? Hm? Belekirom a telefonszámod a leírásba. Ne. Kozáimat. Igen. Akkor az én telefonszámomat lehet látni majd a leírásba. Nos, hívjatok. Mi ez? Hát te azt ott hol raktad be azt? Rakd be a fülhallgatót meg. Nem, mert akkor benne lesz a videómban, és akkor copyright lesz. Né. Ezt megnyomtam. És így váltogatja a zenét. Telódon a Azt zenét. úgy... What? Dig belagolt a főszkom. Sziasztok! Na, de engedjetek közben. Na, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Zsoltnak nincs csatornája, ha érdekel. Hát, Ő eddig. nem, hogy védú. Nem is lesz csatornád, mert 9 éves vagy. Nem, én 10 vagyok. Én is nem volt, akkor is. Na, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Én Alpár voltam. Én Zsolt. Sziasztok!